Ez a Híradó 6-kor, az M1-en, Kis Máté vagyok, köszöntöm Önöket. Tegnap hivatalba lépett Baka András köztársasági elnök. Az új államfő egyeztetette az elnöki hatásköröket idéglenesen gyakorló Forshofer Ágnes házelnökkel, majd találkozott a hivatal állományával. Az országgyűlés augusztus 11-én választott államfővé Baka Andrást, miután az alaptörvény módosítása nyomán megszűnt Súlyog Tamás mandátuma. Felállva tapsolták az országgyűlési képviselők Baka Andrást, miután a Tisza párt jelöltjét köztársasági elnökké választották augusztus 11-én. Az államfő akkor egy új korszak kezdetéről beszélt, ahol szerinte nem kerülhető el a szembenézés. A magyar társadalom mély megosztottságát nevezte az elmúlt évek legsúlyosabb következményének, de hangsúlyozta, az új Magyarországot nem lehet bosszúra építeni. A köztársasági elnök nem tud minden társadalmi problémára megoldást találni. Erre sem felhatalmazása, sem eszközei nincsenek. De van lehetősége arra, hogy figyelmet adjon olyan ügyeknek és társadalmi csoportoknak, amelyeknek a hangja kevésbé hallatszik. Jelenlétével pedig jelezheti, hogy a köztársaság nem csak azoké, akiknek hatalmuk, befolyásuk vagy hangjuk van. Arra számítok, hogy Baka András aktív köztársasági elnök lesz. A Republikon Alapítvány kuratóriumi elnöke szerint az államfő egyebek mellett a demokrácia védelmére és az alkotmányosság helyreállítására helyezheti majd a hangsúlyt. Horn Gábor arra számít, hogy Baka András Sólyom László korábbi államfőhöz hasonlóan részt fog venni a politikában. Hallatni fogja a hangját, hogyha hallatni kell. Szerintem, ha kell, szembe tud és szembe akar, ezt el is mondta, fordulni akár a kormánnyal, a kormányfővel, a kormányzó párttal is. Tehát én egy aktív, cselekvő, folyamatosan a politikában jelenlévő köztársasági elnökre számítok, akár a hazai, akár a nemzetközi gyakorlatban. A Fidesz, illetve a KDNP frakció illegitimnek tartja Súlyog Tamás eltávolítását, ezért nem vettek részt az államfő megválasztásában, és szerintük Baka András nem méltó köztársasági elnöknek. A Mi Hazánk elnöke már a jelöléskor elmondta, hogy nem támogatják. Toroczkai László akkor úgy fogalmazott az X-en, hogy Baka Andrást az elmúlt időszakban tett nyilatkozatai alkalmatlanná teszik a tisztségre. Az államfő szerdán lépett hivatalba. Forshofer Ágnes közösségi oldalán mondott köszönetet a Sándor-palota munkatársainak az átmeneti időszak gördülékeny teljesítéséért. Az eddig elnöki hatáskörben eljáró házelnök egyik utolsó feladata az augusztus 20-ai állami ünnep alkalmából odaítélt állami kitüntetések határozatainak aláírása volt, de azokat már Baka András adja át az Országház kupola termében. Baka András megbízatása az új alkotmány hatályba lépéséig, de legfeljebb 5 évre szól. Zászló felvonással és a honvéd tisztjelöltek esküjével kezdődnek ma 8 órakor az állami ünnep programjai a Kossuth téren, majd légiparádé lesz a Duna felett. A bemutató egy részét már tegnap gyakorolták a folyó felett, és a tisztavatás fő próbáját is megtartották. Látványos manővereket hajtottak végre a harci helikopterek a Duna-Lánchíd és Margit híd közötti szakaszán szerdán. A gyakorlást az egyik helikopter fedélzetéről is filmezhette a közmédia operatőre. A csütörtöki több mint félórás programon egyébként a helikopterek mellett vadász, kiképző és szállító repülőgépek is részt vesznek. A Kossuth téren is próbáltak, ma reggel itt fogják felvonni a nemzeti lobogót. Felavatják majd a Nemzeti Közszolgálati Egyetem frissen végzett honvédtiszt jelöltjeit is. Nagy megtiszteltetés számomra, hogy évfolyam elsőként főhadnagyi rendfokozatban kezdem meg a tiszti pályafutásomat. Én úgy gondolom, hogy sokat tettem ezért. Nyilván ez sok áldozattal és odaadással jár. A tisztek eskütétele a magyar katonai hagyomány egyik legfontosabb eseménye, amellyel a haza szolgálata iránti elkötelezettségüket fejezik ki. Én álltam a helyükön, pontosan tudom, hogy mit jelent ez is, elkísér egész életünkben. Szerintem nincs is még egy olyan hivatás, ahol ennyire figyel az ország, vagy az ország főterén mondhatod el az esküdet, és csatlakozhatsz ahhoz a nagy családhoz, ami arra hivatott, hogy védje meg ezt a szép magyar hazát. Magasztos meggyőződésem, és tényleg elkíséri a fiúkat, lányokat egy életre.
Az augusztus 20-ai zászlófelvonás és a tisztavatás reggel 8 órakor kezdődik a Kossuth téren, a légiparádét pedig 9 órától a pesti és budai rakpartról is lehet majd követni. Állami és kulturális díjakat adtak át tegnap a Nemzetünnep alkalmából a társadalmi kapcsolatokért és kultúráért felelős minisztériumban. A népművészet, a közművelődés, a muzeológia, a könyvtári és levéltári szakma, valamint a külhoni magyar közösségek szolgálatában végzett kiemelkedő munkát ismerték el. Tarts Zoltán miniszter azt mondta, kultúránk csak akkor maradhat élő, ha vannak, akik nap mint nap tesznek érte. Úgy fogalmazott, a kultúra az egyik legfontosabb közérdek. Látjuk a szolgálatukat. Látjuk azt is, amit a díjjal talán a legnehezebb kifejezni. A felelősséget másokért, a felelősséget a jövőért. Szent István öröksége számomra ezt a felelősséget jelenti. Egy ország akkor marad erős, és akkor maradhat erős, ha nem csak a jelenével törődik, hanem gondol a következő nemzedékekre is. Mától programok sora várja a családokat Budapesten. Megnyílik a Magyar Ízek utcája a Várkert bazárban, a Mesterségek ünnepe a Budai Várban, illetve ismét látogatható a Parlament és a Karmelita kolostor is. Este ismét megtartják a hagyományos Szent Jobb körmenetet is. 21 órakor pedig kezdődik az audiovizuális show, amelynek része lesz a tűzijáték is. Külföldi sztárok és a hazai elektronikus zenei élet ikonikus alakjai. Az Elektrorakpart rendezvénnyel már szerdán elkezdődött az augusztus 20-ai programsorozat. A Műegyetem rakparton egészen csütörtök estig a zené és a táncé lesz a főszerep. A Margit-sziget új helyszín lesz az állami ünnepen. Gasztropont, különféle gyermekprogramok, koncertek és fénykert is várja a családokat egészen szombatig. Az Országház is újra megnyitja a kapuit a nagy közönség előtt. A látogatók előzetes regisztráció nélkül díjmentesen nézhetik meg a díszlépcsőházat, a kupolacsarnokot és a Szent Koronát. Ismét látogatható lesz a Karmelita kolostor is. A Budai Várban a Mesterségek ünnepén többek között a fazekasságot, a fafaragást, a hímzést vagy éppen a kovácsmesterséget is ki lehet próbálni. A díszvendég az Egyesült Államok lesz. A megnyitás előtti utolsó simítások még szerda este is tartottak. A Magyar Ízek utcája ezúttal a gulyás, a pörkölt és a csirkepaprikás nyomába ered. A Várkert bazárban a magyarok kenyerét is meg lehet kóstolni, valamint Magyarország tortája és a cukormentes torta is ott mutatkozik be. Az állami ünnepen és a hosszú hétvégén 11 helyszín és több mint 100 program várja majd a fővárosba látogatókat. Az esti tűzijáték ezúttal egy nagyszabású, félórás audiovizuális show része lesz, ami 21 órakor kezdődik. 3 muszájról lövik majd fel a rakétákat a Margit híd és a Lánchíd közötti 1,5 kilométeres szakaszon. Próbát tartottak éjszaka a tűzijáték előtti fény- és drónsóhoz. Az este 9-kor kezdődő látványos produkció modern technológiai eszközökkel teszi igazán átélhetővé Magyarország történelmét. A 30 perces nagyszabású műsorban a magyar történelem fontos eseményei kelnek életre. Ez zárja majd a 10 perces tűzijáték. A közmédia egész napos műsorfolyamban követi az augusztus 20-ai eseményeket. Ott leszünk az ünnepi zászlófelvonásnál, a tisztavatásnál és a Duna feletti légiparádénál is. Riportereink minden fontos helyszínről bejelentkeznek, Magyarország és határon túli helyszínekről is tudósítanak. Láthatják nálunk a debreceni virágkarnevált, közvetítjük a Szent Jobb körmenetet és előtt a Szent Misét is. Este 9 előtt 5 perccel is legyenek itt, mert kezdődik az ünnepi audiovizuális show a Parlament előtti Duna szakaszon, amit szintén élőben láthatnak nálunk. Kora délutánig Bősz Ádám, utána pedig műsorzárásig Mészáros Antónia lesz itt a stúdióban, ahol mások mellett Kapu Tibor kutató űrhajóssal, Vitrai Tamással, Kepes Andrással, Kassai Lajos lovasíjásszal és Romsics Ignác történésszel beszélgetnek majd. Több mint 100 vállalást teljesített a kormány az elmúlt 100 napban. Ezt mondta Magyar Péter miniszterelnök a közösségi oldalán. Hozzátette, megállították a felelőtlen állami költekezést, létrehozták a Nemzeti Vagyonvisszaszerzés és Vagyonvédelmi Hivatalt, és megszüntették a rendeleti kormányzást. Magyar Péter szerint az elmúlt időszak azt bizonyítja, hogy lehet másképpen kormányozni Magyarországot. 100 nap alatt nem lehet helyrehozni mindazt, amit másfél évtized alatt elrontottak.
De 100 nap elég volt arra, hogy Magyarország egy új irányt vegyen. Azt vállaltuk, hogy hazahozzuk az elveszettnek hitt uniós 1000 milliárdokat. És hazahoztuk. Meghoztuk a szükséges jogállami és korrupció ellenes döntéseket. Helyreállítottuk az együttműködést az európai partnereinkkel, és megnyitottuk az utat több ezer milliárd forintnyi fejlesztési forrás előtt. Be nem tartott ígéretek és Facebook kormányzás. Így elemezte a Fidesz közleményében a Tisza kormány első 100 napját. A párt szerint kiderült, hogy Magyar Péter és a Tisza párt hazugságokkal és hamis ígéretekkel nyert választást, kormányzás helyett pedig csak kapkodásra és az előző kormány hibáztatására képes. Közleményükben hiányolják például a duplájára emelt családi pótlékot és a 25%-os béremelést a szociális szektorban. Mint írják, működő és emberséges Magyarországot ígértek, de kormányzás helyett csak színészkedést, hergelést és hatalmi önként kaptunk. Uszítással és gyűlöletkeltéssel vádolja Takács Péter a kormányt, amiért nyilvánosságra hozták az elmúlt 5 év civil támogatásait térképen. A fideszes politikus közösségi oldalán megjelent posztjában kiemelt több olyan támogatottat is a listáról, akik szerinte pártpolitikától függetlenül jutottak pénzhez. Takács úgy véli, figyelemelterelés zajlik. Kedden Magyar Péter felszólította azokat a civileket, akik jogosulatlanul vettek fel állami támogatást, hogy azonnal fizessék vissza. A miniszterelnök szerint miközben a valódi civileknek az elmúlt években néhány 100 000 forintért is pályázniuk kellett, addig létrejött az álcivilek világa, amik mögött a Fideszhez köthető személyek álltak. A térképet a Ruf Bálint vezette miniszterelnökség hozta nyilvánosságra. Az kereshető rajta, kik kaptak támogatást az Orbán kormány utolsó 5 évében. Bűncselekmény hiányában megszüntette a nyomozást a Navaz ukrán pénzszállító ügyében. Azt írták, hogy bűncselekményre utaló nyom bizonyíték nem merült fel, emiatt a nyomozást már korábban felfüggesztették. Mostanra pedig megérkezett az osztrák nyomozóhatósági válasz is, amely igazolta a megállított szállítmányban lévő bankjegyek és nemesfémek eredetét, valamint egyértelműen megállapította azt is, hogy szabályos volt az adásvétel dokumentációja. Bayer Judit médiajogász kutató, Sükösd Miklós szociológus médiakutató és Kollár Árpád költő irodalomszervező kapta a legtöbb szavazatot, vagyis őket jelöli a Közszolgálati Tanács a független közmédia testületbe. A meghallgatáson a jelölteket többek között szakmai tapasztalatuk, politikai és gazdasági függetlenségük, a közmédiára vonatkozó jogszabályok ismerete, valamint a közszolgálati értékek iránti elkötelezettségük alapján értékelték. A médiatörvény módosításával létrehozott 9 tagú független közmédia testület gyakorolja majd a közmédia feletti tulajdonosi jogokat. 3 további tagját a kormánypártok, 3 pedig az ellenzéki pártok delegálhatnak majd. A független közmédia testület látja el a teljes magyar közmédiának a tulajdonosi jogkörét. Tehát ők lesznek azok, akik a tulajdonosi feladatokat ellátják, és mint tulajdonosok kell, hogy feleljenek a közmédiának elsősorban a gazdálkodásáért, ugyanilyen fontossággal a tartalmáért, tehát hogy valóban a közszolgálati elveknek megfeleljen a közmédia működése, és az első igazán komoly nagy feladatuk az lesz, hogy a vezérigazgatói pályázatot kiírják. 6 média szakmai szervezet szerint nem egyértelmű, pontosan kik szavazhattak a független közmédia testület tagjelöltjeire. Állásfoglalásukat még a tegnapi szavazás előtti nap tették közzé. Úgy vélik, hogy a kiválasztás szempontrendszere nem fordít kellő figyelmet a testület tulajdonosi, vállalatirányítási és pénzügyi feladataira. Azonnali hatállyal a szerződést bontott Balási Gyula cégeivel a közmédia. A megbízott vezetés felmondta a korábbi menedzsment által a Newland médiával és a Lunch Designállal kötött szerződéseket. A döntés azonnali, csaknem $500 milliárd forintos megtakarítást eredményez. A közlemény szerint a megbízott vezetés folyamatosan szem előtt tartja, hogy a felelős közpénz felhasználás érdekében minél több korábban külső partnerre bízott feladatokat tudjon saját belső erőforrásaiból ellátni a jövőben.
Honvédségi búvárokat is bevetettek Pakson, hogy ellenőrizzék a mederfenékre már lerakott kőtömböket. A fenékküszöb megépítésén csaknem 200-an dolgoznak. Magyar Péter miniszterelnök tegnap arról számolt be, hogy a munkálatoknak köszönhetően emelkedett a vízszint, ezért jövő héten csütörtökön vagy pénteken újra teljes kapacitással működhet az atomerőmű. Kőtömbök árnyékában egyszerűbb a dolgunk. Folyamatosan dolgoztak a honvédségi búvárok Dunaszent-Benedeknél, hogy eltávolítsák a Dunába helyezett kőtömbökről a sodronyköteleket. A feladat az erős sodrás miatt nem volt könnyű, amiről a honvédelmi miniszternek is beszámoltak. Nem látok alámosást, hanem nem alatta megy a víz, hanem inkább mellette. Igen, hogy gyorsítja fel a vizet, és ugye a kőtömbök között mellett van nagy sodrás. Napok óta megfeszített munkával megállás nélkül halad a fenékküszöb építése a Duna jobb és bal partján. Pakson minden perc számít. Csaknem 200 honvédségi és vízügyi szakember dolgozik éjjel-nappal váltásban azért, hogy üzemben tartsák az atomerőmű még működő 2 turbináját. A honvédelmi miniszter szerdán délután újabb mérföldkőről számolt be, 152 métert haladtak a katonák és elérték a vizet. Rendben zajlik a bárkák ütemezett süllyesztése is, merülésük már több mint 1,5 méternél jár. Szerdán este -128 cm-en állt a vízmérce Paksnál, vagyis napközben 3 cm-t emelkedett, így távolabb került a kritikus mélyponttól, amelynél le kellene állítani a reaktort. Kapitány István gazdasági és energetikai miniszter azt írta, egyre nagyobb az esély arra, hogy a paksi atomerőmű 2 működő turbináját a kritikus időszakban is üzemben tudják tartani. Már biztosan kijelenthető az, hogy nem kell lekapcsolni egyik üzemelő turbinát sem. Az épülő fenékküszöb miatt megemelkedett vízszintnek, az elsüllyesztett bárkáknak, illetve a Ráckevei Zsilipen átengedett víznek köszönhetően várhatóan nem kell lekapcsolni egyik üzemelő turbinát sem, közölte Magyar Péter Pakson. A kormányfő Gajdos László élő környezetért felelős miniszterrel szerdán tartott bejárásán azt is bejelentette, hamarosan teljes kapacitással működhet az erőmű. Megkaptam az erőmű vezetésétől az ütemtervet, ami még nem nyilvános, és nyilván még pár órát változhat ide vagy oda, de az a terv, hogy jövő héten csütörtök péntek magasságában teljes kapacitással fog üzemelni a paksi atomerőmű, tehát 2000 megawattot fog újra termelni. Magyar Péter hangsúlyozta, az ország milliárdokat spórol majd naponta az atomerőmű beüzemelésével, mert annak kiesése havonta 50 milliárd forint plusz kiadást jelentett a költségvetésnek. Volt olyan gyermekotthon, ahol a fiatalok akkor kaptak ételt, ha elviselték nagyobb társaik bántalmazását. A szörnyű állapotokról tudott az előző kormány, olyannyira, hogy erről jelentés is készült. A dokumentumot azonban nem hozták nyilvánosságra. Az információkat végül a Direkt 36 perelte ki. Az ügyben kerestük Rétvári Bence korábbi belügyi államtitkárt, de adásunkig nem válaszolt. Ez a bakonyoszlopi egykori Eszterházy kastély. Most az intézményben elsősorban sajátos nevelési igényű, családjukból kiemelt gyermekeket gondoznak. Ezt is vizsgálták szerdán a szakemberek. Mint ahogy ezt a közeli Bakonyszentkirályi lakásotthont is. Sorra járják az intézményeket, hogy felmérjék a körülményeket és beszéljenek az ott dolgozókkal. Botemőke azt mondja, a nyilvánosságra került korábbi jelentések is azt bizonyítják, hogy az előző kormány tudta, milyen súlyos problémák vannak a gyermekvédelmi rendszerben. Az elmúlt időszakban nagyon sok adat és információ volt, ami nem lett nyilvánosságra hozva, ami kellettek hallgatva, és bár miután megtörtént a kormányváltás, ezeken hozzájutottunk információkhoz, amiből pontosan látszódik, hogy egyébként tudta az előző kormányzat azt, hogy milyen súlyos problémák vannak. A belügyminisztérium a kegyelmi botrány kirobbanása után 2024-ben rendelte el azt a vizsgálatsorozatot, amely már akkor súlyos hiányosságokat és borzasztó körülményeket tárt fel a hazai gyermekotthonokban. Erről írt most cikket a Direkt 36. Jelentés az rögzíti, hogy egyes gyerekek élelemért cserébe voltak hajlandóak alávetni magukat társaik bántalmazásának. Vizsgálat ugyan volt, de annak eredményéről akkor nem számoltak be. Ezért indított tavaly közérdekű adatigénylést Janecskó Kata, a Direkt 36 újságírója. A tényleges jelentéseket végül a társaság a szabadságjogokért szervezettel közösen perelték ki. Ami számomra különösen megdöbbentő volt, az Bács-Kiskun megyének volt az egyik megállapítása. Ott az derült ki, hogy szexuális bántalmazások történtek kortársak, a gyerekek egymás között a
az egyik speciális gyerekotthonban, és hogy ez szorosan összefüggött azzal, hogy a gyerekek esténként már nem kaptak ennivalót, 6:30-kor lezárult a vacsora. A Szociális és Családügyi Minisztérium most feltérképezi a helyzetet. A vizsgálat első eredményeit augusztus végére ígérik. A helyettes államtitkár szerint az már most látszik, hogy sok esetben férőhelyhiány van, nagy az elvándorlás a szakmából, és túl alacsonyak a bérek. A 2024-es vizsgálatok kapcsán kerestük Rétvári Bencét, aki akkor a Belügyminisztérium parlamenti államtitkára volt, hogy megtudjuk, miért nem hozták nyilvánosságra a jelentést, és milyen intézkedéseket tettek a vizsgálat után, de adásunkig nem reagált megkeresésünkre. Mától ismét másodfokú hőségriasztás lépett életbe. A szabadtéri rendezvényeken ezért fokozottan kell ügyelni a folyadékpótlásra és a napsugárzás elleni védelemre. A kora esti órákban a Dunántúlon akár intenzív eső is eshet, de Budapesten a tűzijáték idején nem valószínű csapadék. Teltház várható a szálláshelyeken a hosszú hétvégén. A forgalom akár 2-3-szor is nagyobb lehet, mint egy átlagos nyári hétvégén. A Magyar Szállodák és Éttermek Szövetsége szerint hónapról hónapra hullámzó az idei szezon. Sokan pihennek ebben az egri szállodában a héten. Ordasi Gábor és családja Diósdról érkezett. Most is a város termálvize vonzotta őket ide. Szerettünk volna augusztus végén valahol menni. Balaton lett volna a cél, de ott nagyon kicsi a víz, aztán ide jöttünk, itt mindig akkor is meleg a víz, ha rossz idő van. A szálloda szerdán kiadta az utolsó szabadszobáját is a hosszú hétvégére. Egész nyáron az volt a jellemző, hogy az utolsó pillanatban foglaltak a vendégek, és ez az augusztus 20-ai héten sem történt máshogyan. Voltak olyan vendégeink, akik már igazából nyár elején lefoglalták ezt az időszakot, de a legtöbb vendégünk az utolsó pillanatban foglalt, akár 1-2 héttel érkezés előtt, de vannak, akik például ma foglalták le holnapi érkezéssel a pihenésüket. A balatoni térségben az év első felében még emelkedett a forgalom az előző évhez képest, de június végétől már inkább csökkenést tapasztaltak. Látjuk, hogy átalakult a vendégforgalom, sokkal inkább rövidebb időre érkeznek az emberek, nagyon kötődnek a programkínálathoz, valamint a hétvégék az igazándiból erősebbek. A Magyar Szállodák és Éttermek Szövetségének adatai szerint országosan átlagos, de hónapról hónapra nagyon hullámzó az idei szezon. Ezt befolyásolja az időjárás mellett az is, hogy erősödött a forint. Árérték arány miatt is választhatták sokan azt, hogy itthon maradjak, nem csak a Balatonnál, hanem az ország többi részén is. De értelemszerűen az erős forint az most kifejti azt a hatását, hogy a magyar embereknek egy 10-12%-kal kevesebbe kerül a külföldi nyaralásuk, mint ami tavaly volt. Flash Tamás elmondta, ha egy 4 csillagos horvátországi szállodát hasonlítunk össze egy balatoni, hasonló kategóriás szállodával, akkor a Balaton még mindig olcsóbb, mint Horvátország. Lelassult a hajóforgalom a Hormuzi-szoroson, mivel továbbra is sok a kérdés a világgazdaság egyik legfontosabb vízi útvonalának biztonsága körül. Donald Trump amerikai elnök azt mondta, a szoros nyitva áll, bár Irán szerint zárva van. A bizonytalanság hatására közben szerdán már a 4. egymást követő napon emelkedett a kőolajára. Lehorgonyzott hajók vesztegelnek a Hormuzi-szorosban. Kedden az elmúlt napokhoz képest kevesebb hajó haladt itt át, miután hétfőn lejárt az amerikai-iráni tűzszünet. Nem segíti a fél éve tartó padhelyzet feloldását, hogy Washington és Teherán még abban sem ért egyet, nyitva áll-e a világgazdaság egyik legfontosabb hajózási útvonala. Akkor vált mindenki számára nyilvánvalóvá, hogy nem teljesült a júniusi iráni-amerikai megegyezés feltételeinek zöme, amikor kedden az irániak tüzet nyitottak egy engedélyük nélkül közlekedő hajóra. Teherán kijelentette, hogy a Hormuzi-szoros mindaddig zárva marad, amíg az Egyesült Államok nem teljesíti a Perzsa állammal kötött megállapodás feltételeit. Amíg Amerika nem hajtja végre a kötelezettségeit, köztük az olajszankciók feloldását, valamint a fenyegetések és katonai műveletek megszüntetését, addig a szorost nem nyitjuk újra, nyilatkozta az iráni parlament elnöke. Az amerikai elnök ezzel szemben kedden azt írt a közösségi oldalán, a Hormuzi-szoros nyitva áll és működik. Szerinte minden vízi aknát eltávolítottak vagy felrobbantottak. Ugyanakkor nincsenek folyamatban lévő és tervezett tárgyalások Iránnal. A tengeri blokkád pedig továbbra is érvényben van. Donald Trump hozzátette, országa jogosult átvenni a Hormuzi-szoros ellenőrzését, akár részben az Egyesült Arab Emírségek és Omán területeinek ellenőrzésével. A megállapodás lejártával mindkét fél katonai lépéseket jelentett be. Washington újabb repülőgép hordozót indított a térségbe.
Közben két korábban szemben álló ország, Irán és Irak között közeledés érzékelhető. Az iráni parlament elnöke ugyanis szerdán iraki tisztviselőkkel tárgyalt. Mohamed Bakr Kalibaf ezután meglátogatta azt a helyet, ahol 2020-ban egy amerikai dróntámadásban megölték az iráni forradalmi gárda főparancsnokát, Qasim Szulejmánit. Ez volt a híradó, legközelebb délben számítunk figyelmükre, akkor Mészáros Simonetta várja önöket. Most a Telesport következik, viszontlátásra!